Gondolj bele, hogy kinyitod a szemed, és fekszel egy szűk, sötét helyen, egy koporsóban, ami el van temetve. Nem kapsz levegőt, és azonnal elkap a félelem. Megmozdulnál, de nincs hozzá elég helyed. Be vagy zárva egy sötét, szűk helyre. Ez egy igazi horrorfilmbe illő jelenet. Nézzük meg tudományosan, hogy mi történne velünk egy ilyen helyzetben. Szinte azonnal pániküzemmódba kapcsolna a testünk. A szív hevesen ver, a légzés felgyorsul, és azzal, hogy kapkodjuk a levegőt, sokkal gyorsabban fogy el az oxigén. Egy átlagos koporsóban, ha mozdulatlanul nyugodtan fekszünk és lélegzünk, akkor körülbelül 30-60 percre elegendő oxigén van. Bepánikolva, levegőért kapkodva viszont csak a fele. Ahogy az oxigén szint csökken és a széndioxid felhalmozódik, heves szédülés, fejfájás és remegés jelentkezik. Az agyunk oxigénhiány miatt gyorsan zavartá válik, a látás romlik, a hangok tompulnak, szép lassan ájulás következik be, majd érkezne a biztos halál. De mi lenne, ha valahogy tovább életben tudnánk maradni? Ha egy kis levegő jutna be, vagy a koporsó nagyobb lenne? Az sajnos csak rontana a helyzeten, és egy jobban elhúzódó gyötrődés válna ránk. A fizikai szenvedés mellett a pszichológiai kínok is hamar jelentkeznének. Hosszú távon, órákkal vagy napokkal később a teljes sötétség és bezártság megbolondítaná az emberi elmét. Az agy elkezd összezavarodni. Először hangokat, majd furcsa dolgokat látnánk, amik nincsenek is ott. A test lassan kiszárad, a vérkeringés lelassul, az izmok görcsbe rándulnak a mozdulatlanságtól. A pánikrohamok váltakoznak a kimerültséggel, míg végül teljesen megőrülnénk. A koron sötétben való bezártság és mozdulatlanság már önmagában is gyorsan pusztító jelenség egy embernek. Az érzékszervi ingerek hiánya megzavarja az időérzékünket is. Fogalmunk se lenne, hogy mennyi idő telt el a bezárásunk óta. Percek, órák vagy napok? Az emberi elme ilyenkor hajlamos önmagát marcangolni, és sokan pszichésen kikészülnének még a halál előtt. Nem véletlen, hogy régen sokan rettegtek ettől a fajta haláltól. Annyira, hogy a 18-19. században biztonsági koporsókat találtak ki. Volt rajtuk egy kis csengő vagy cső, hogy az esetleg tévedésből eltemetett ember jelezni tudjon. Sajnos egy koporsóból a föld alól nincs kiút. Nem lehet kitörni bentről, mivel a föld súlya több száz kilóval nehezedik a koporsó tetejére. Meg se bírnák mozdítani. Csak akkor lenne bármi esélyünk életben maradni, ha valaki időben kiásna minket. Szerencsére a fejlett orvostudomány, a modern technológia és temetkezési eljárások fejlődése miatt napjainkban már szinte lehetetlen, hogy valakit tévedésből élve eltemessenek, de a gondolat, az a sötét nyomasztó érzés, hogy magadra maradsz a föld alatt, korom sötétben, az sokaknak egy örök rémálom marad.